Várjál, mit is kérdeznek? Viselködik korrupció, jellemző, idő, stb. Üzemközi korrózió? Igen, igen. Ne beszélgess, figyelj, Oda figyelj, erről is van. Figyelj, jó? Igen, tőle. Azt csinálják. Üzemközi korrózió védelemnek nevezzük. Igen? Hogyha éveket üzemközi korrózióval védjük. Jó, tovább. Hát bővebben lezsírozzuk a gépeket és helyükre rakjuk. Ezeknek az időpontja. Erre szívesen figyelj. 10-20 óráig. Nem jó. 20-tól 30 óráig. Ez sem jó. Vattál vagyok. 30-tól 40 óráig. Ez sem jó. Látod, te figyelsz oda, te tudod elmenni, de megvan az egyet, te tudod bírni. Jó végén, nekem továbbfordulás, de nem fogom megladni, nem lesz ilyen, mint tavaly. Meg fogod írni az egyet, meg, mondom. Hát, mit van be, itt a füzetel, jövök rá, elhozom, bemásolom szépen, és a nőkok kitégyetek, jó? Tudjátok, hogy jövő rá dolgozatot írunk, mindjárt mondom, hogy megcsöndben. Várjál, nem vagyok siker, mondtam a dolgok, hogy írjunk dolgozatot. Nem figyelsz oda, én nem mondom el, mondom a témát, nem tudod, hogy egyes. 4 zsírottól, 62-től, 227. Mi azt, hogy megválok hozzánk, valami legyen! Jó, hallom! 7-es! Osztály, vigyázz! Osztály, vigyázz! Köszönöm! Hát van, ennek szekére. Egyszer csak elmegy mellettük egy fejnélkülő motoros. Összenéznek, nem szólnak semmit. Fél óra múlva megint elmegy mellettük egy fejnélkülő motoros. Nem szólnak semmit. Kis idő eltelt, megint elmegy mellettük egy fejnélkülő motoros. Székely néni mondja a bácsinak. Ja, nem kéne már bevenni a kaszát? Most jött meg az erősítés. Nem érteltek róla, Istenem. Jó volt a vicc azért, nem? Elmondjam még egyszer, nem? Újra, mondd el. Azért, hogy hátul is hallják. Székely néni és Székely bácsi mennek szekérrel az úton. Egyszer csak elmegy mellettük egy fej nélkülű motoros. Összenéznek, nem szólnak semmit. Egy fél óra múlva megint elmegy egy fej nélkülű motoros. Összenéznek, nem szólnak semmit. Mennek tovább, erre megint megelőzi őket egy fej nélkülű motoros. Erre megszól a néni. Te apjuk, ha nem kéne már bevenni a kasszát. Mostanában nagyon megnövekedett a bűncselekmények száma, a betörések, lopások. Kérem, fokozottan ügyeljenek, értéktárgyaljuk a pénzükre, még mielőtt eltűnne valamelyik értéktárgyuk. És most következzék a következő műsorszámunk. A Kékfény külön kiadásában. A mai este folyamán két bűnelkövetővel ismerkedhetünk meg, akik cinkos társaként egy gyilkosságot követtek el. Akkor ismerjük meg a szereplőket. Kérem, vezessék be Cafkat, a másodrendű vádlottat.
Kérem, mondjon el egy pár szót magáról. Czap Kata vagyok. 1976-ban születtem Karakosztolcsokon. Ez egy egész kis falu, van benne 5 ház, meg egy kápolna. A szüleimet 12 éves koromban elvesztettem, és felkerültem Pestre, Árván maradtam, és ott felkerült engem a Satya. És először ő futtatott az éjszakában, de ment is az üzletnek, jól volt, szerettük egymást, ugye fiatalok voltunk, meg hát szóval érti, kedves, nem? Aztán akkor kezdődtek a problémák, amikor a Sotya kezdett felhúzni idegen nőket a kéróra, meg ivott, meg részegeskedett, szóval akkor kezdődtek a balhék. Én értem. És hogy ismerte meg Nyári Kázmért a bűn elkövetőjét? Hát egyik estén plán voltam a korzón, és akkor odajött, meg beszélgettünk, de ezt jobban el tudnám mondani. Akkor kérem, vezessék be Nyári Kázmér elsőrendű vádlottat. Hogyan ismerkedtek a Katalinnal? Itt láttam már korzón egy pár szó a csaj. Ez nagyon megtetszett nekem. Néztem is az agyát egy kicsit, de jó voltam nála, nagyon jó voltam a csajnál. Hát egyszer, ahogy beszélgettünk, ott a korzón a csajjal, azt oda jött a Satya. Azt mondja nekem, adjon nekem a szádat, csicsak szívunk. Hát mondom, marad már, mondom, legyen neked karikagyűrűt, de ne legyen hova felhúznod. Hát mondom neki, maradj már, kinyitom a hasadat, de hát akkor abban is maradtunk gyorsan. Hát egyszer, amikor fölmentem a kéróra, a csajjal, akkor elszültünk egy kicsit, megcsupázta a káromat, aztán akkor belépett a Satya. Én erre felugrottam, azt kirohantam a konyhába. Hát mondom, akkor berántom gyorsan a kést. Jó az, mikor ott van a kéz még. Meg akarta vele fenyegetni? Dehogy akartam megfenyegetni. Hát csak mondom, tisztelt műsorvezető úr, hogy csak biztonság kedvéért van nálam ez mindig. És akkor miben magyarázhatók azok az ütések, amit az orvos szakértők a fején találtak? Hát azt tulajdonképpen tőlem. Kedves Kata, nem most kellene ezen sírni. Szóval, úgy szerettem. Amikor hamutoltam, ugye ott feküdt a földön, és hogy fölteszem a szekrényt, hát ez meg megiszol. Egymás után 47-szer, mi? Mi magyaros ember volt világéletében. Azt elnyugodtál. Na jó, ezt adjuk. Akkor inkább mesélj azokról a készszúrásokról. Hát ezt én nem tudom, mert én csak a fejét ütöttem. A készülésükről a Kázmér tudna mesélni önnek. Akkor meséljen róla Kázmér. Hát én ugyan tudnék, kiszaladtam a késő konyhába, azt mikor már visszaértem, akkor a Kata már ott volt rajta a srácon, és ütötte a fejét. Hát én meg csak úgy odaszaladtam, mondom, mivel lennék már ott. Azt oda nyomtam csak úgy a hasába a kést. Én meg csak úgy beleszaladt. Hát de a földön feküdt, akkor hogy szaladhatott bele a késbe? Hát én ezt nem tudom, kérem szépen. Én csak mondom, hogy oda nyomtam, én csak úgy beleszaladt. Azt hiszem, kedves nézőink, a tények magukért beszélnek. A bíróság Nyári Kázmér elsőrendű vádlotta 2 hét karóba húzatásra ítélt. És Czaf Kata elsőrendű, vagy másodrendű vádlottat pedig 1 hét karóba húzogatásra ítélt. Az ítélet jogerős. Micsoda? Kinyitom a hasadat, te! Hát agyon ütöm a szádat, legyen neked 10 emeletes házad, de ne legyen benne lift! Te! Kinyitom a hasadat, Ebből a sivatag fölött. Azt mondja az egyik, leszálljunk, erre másik. Ugyan ilyen tömegbe. És most, kedves nézőink, hát maga meg mit akar itt? Találtam ezt az órát. Találtam. Mondták, ide kell
De ez egy műsor, hát maga mit keresít? Hát mit? Jaj, de sok ember, Isten, anyukám mindig azt mondta, hogy ilyenre vágyok, hogy sok ember lásson. Hát most nagyon sok ember lássa, de azt árulja már el, hogy mit keres maga itt. Én mit találtam ezt az órát, itt rend találtam, azt mondták, ide kell hozni, mert maga itt a nagyfőnök. Én nem vagyok nagyfőnök, ezt nem a találtátok osztályra, maga kik a szülei egyáltalán, és mit keresi? Az én apukám az vállalatvezető. Vállalatvezető? Húha. Ja. És magának mi a foglalkozása? Én nekem vágó vagyok. Vágó? Itt a műsorban? Én nem is tudok róla, pedig nem tudom. Hát sövényvágó. Sövényvágó, most már értem, a Délikert az nem itt van, ez egy műsor, a porlasztósor. Most nagyon sajnálom, uram, de fáradjak kifele, ez más műsor. Hogy mik vannak? A következő műsorszámunk a hulladék típusú találkozások. Mi a tulajdonosának az élszalat? Hát pedig a haverok még bicskát is adtak nekem, hogy lefejtsem a kezemig. Igen, ez érdekes. Ha meg amikor múltkor jártunk a sarokságon, emeltek mellettünk ketten, két ilyen járókelő, vagy hogy mondjam. Azt veszem észre, hogy két láncs van a kezemben. Hát mondtam is a haveroknak, sasoljátok már meg Purdik milyen két szép darab. Hát majd eladjuk az öreg Orsósnak, annak fog majd tetszeni. Igen, és folytatnám, van még több is? És akkor ezek a hülyék meg elszaladtak, én meg azt veszem észre, hogy bilincs van a kezemben. Igen, és úgy tudom, történik más is ennek. Igen, történt, amikor múltkor elmentünk a nagybátyámmal Bazsevárni, a nemzetiségi bálra, azt elmentem én hangolni, mert ugye én értek ám a hangszerekhez, és a húrok meg a kezemhez tapadtak. Hát el is maradt a bál miattunk, sajnálkoztunk is miatta, de hát a falkától kaptunk jó kis tojást, paradicsomot, paprikát, jó kis lecsó lett benne, még az kicsit rohadt volt, de az íz lett. Igen, tanulságos történt, de szabad kérdeznem, miért jön egyre közelebb hozzám? Mit Azt szeretném megnézni az óra a kezét. Adja azt az órát végére, hívják már a rendőröket, vigyék már ki innen, nem látják mit csinál, vigye már ki valaki, úristen! Hát itt milyen emberek vannak, én nem tudom, ez a rendező, hogy tehetett ilyen. Na mindegy, hát gyorsan kérném a következő vendéget, talán befáradni, hogy megnyugodjak. Igen, látom már itt slattyok befelé. Igen, most kívánok szabad a nevét, megtudhatnám. Géza vagyok, de csak Gizinek szólítsak. Úgy tudom, hogy valamilyen különleges tárgyat látod. Igen, de nem volt idegen tőlem ez a tárgy. 5 perc láttam. És az alakja milyen volt? Hosszúkás, tojás, de esetleg kerek? Hosszú, de milyen hosszú, ilyen hosszút nem is láttam még. De egy kis tojásgyadrész is volt rajta. Biztos az volt a kezelőfülke, nem? Meg lehet, én nem azt néztem. És a színe milyen volt? Szürke, kék, rózsaszín, fehér vagy milyen? Rózsaszín, később fehér lett, de aztán már elment. Biztos egy másik galaxisban, nem? Igen, lehet, én is a Mennyországban éreztem magam. De egyébként, Jánosom, szép a szemüveged, meg a bajszod és a kis fifikásban. Na, hagyjál még itt, menjél már ki! Kifele innen, kifele! Ember, hát ezt épp hogy csak megúsztam a helyet is, de ez az ember is kicsit meleg volt, amit észrevettem. Na, megnyugtatásról elmondok egy kínai közmondást. Ha ideges vagy, számolják néznénk, utána már csak a 11 lehet. Kérném a harmadik vendégünket, hogy jöjjön. Itt jön, látom, nagyon szép ruhája van. Bemutatkoznom. Jó estét kívánok! Szódás Lajos vagyok Alsóföldről. Úgy tudom, hogy sokat találkozik szellemekkel. Mi az a foglalkozás, csak nem szellemvadász? Sírásó vagyok, kérem szépen. Szép mesterség az ám, uram. Meg is kérdezheti a faluban, ki ássa a legszebb gödröt a járásban. Azt mondják majd, hát a szódás. Mert kérem, erre a munkára születni kell. Igen, ezt elismeri szerintem mindenki, de arról beszél, hogy miért jött ide. Hát,
ahogy ülök a gunyhóban, mert még éjjelön is vagyok ám a temetőben. Milyen gunyhóban? Hát a döl gunyhóban. Nem nagy gunyhó, ekkora. Nekem pont mögfele. Igen, de most ne erről beszélni, hanem azért, hogy miért jött ide. Hát ahogy ültem a gunyhóban, és olvasgatok, már nem is tudom mit, talán a Füles, vagy a közszívű ember fiait, hát nem is tudom pontosan. Olvasgatok, és úgy éjfél fölé elalszik a petróleumnál. Biztos szellemjárás volt és ez zavarta meg, nem? Nem, elfogyott a petróleum. Hát igen, ez érdekes. Na, mondom magamnak, mehetsz a ravatalozóba petrólért. Áthogy elindultam, az egyik sírnál nyögéseket hallottam. Ahogy közelebb értem, egyre hangosabb lett a nyögés. Kipróbáltam, mi lenne, ha távolabb mennék. Képzelje, halkabb lett. Na hát, mik vannak? Hát ilyenről még nem is hallottam. De talán arról beszélted, hogy miért jött ide. Hát, hogy odaértem, mondom magamnak, noszik víz, mert magamat csak így hívom. Ezt meg kell nézni. Hát, odaértem a sírhoz, és mit látok? Hát na mi, csak nem zombit vagy szellemi? Nem. Látom, az alkalom szüli a tolvaj. Jézus atyám, menjék itt, akarodják innen, ne fárasszál, itt a közönség is teljesen ki van belőle tőle. Tehát ezt nem lehet elviselni idegleg, én nem tudom már, most már teljesen készül. Na mindegy, azt hiszem, hogy még van a műsoridőnkből annyi, hogy egy testvérpárost bejelentsek talán, ha befáradnának. Azt hiszem, hogy már jönnek ott a sarokba, igencsak közelednék. Igen, itt jönnek. Hogy sietnek itt rettenetesen. Jó estét kívánok, fiúk! Jó estét kívánok! Úgy tudom, fiúk, hogy ti ufót láttatok, ha ezt elmesélnétek. Nem én láttam, ő látott ufót, majd ő elmondja. Akkor valljuk, azt hiszem, hogy... Azt mondja, hogy onnan jött az ufó. Én nem tudom, én úgy látom, hogy ő arra mutogat, és nem arra, szóval... Hadodik, onnan jött. Most honnét jött az ufó? Most tisztázzuk, már teljesen megzavarodott. Onnan jött az ufó, nem onnan, nem jött. Most mit csinálnak? Hát ez itt egy tévéműsor, ezt nem lehet megcsinálni. Én nem tudom embereket. Most menjetek így! Hagyományokhoz híven utolsó műsorszámunk a Csúlyogatók következzenek. Nem az utolsó műsorszám, bocsánat! Amit érint szűkszavú, meghallgatni iszonyú. Hajszom és rágat is, jó ha van, de jobb ha nincs. Egyen áramváltó áram, berúgtam a kicskosmába. Érkezésben halt meg Vera, romlott volt a mennyakaja. Azt veszi meg a hajat. Fénynövésű kelemet, kopogtad a fejemet. Ott húznak végességet, Hasbisnak feleséget. Egye bácsi kantinjával átmeneti sörhiányban. Egész éjjel pátingált egy gyarogéppel. Megélel csípen nagyon, azon villámverje azon. Azt is volt a kerékpáros, sőtet nézi a félváros. Láttál már kutyángatják, kitörik a lepinakát.
biatlonok. Gyakorlaton kritikálni, azt hiszi, hogy jó, Jani. Minden helyesen főalim, édesanyám babot. Lásd, Frankon gyerek, szereti a hurkát kolbászt. Szabadusnak nagy szakállam, földig ér már nem sokára. A szabadus aranycsivel furikázik egyszöszivel. Nem lehet a Márta másé, mert a Márta másé. Ellentől Marci hódít, otthon mivel házas lódít. Fehér rocska borostája, nem bírja a borotvája. Tanárbőrben, vagyis angyalbőrben.
most végül, de nem utolsó sorban köszönetet mondanák Szomogos Róbert tanár úrnak és Lepsi Minden tanár úrnak.